hoztam nektek azt, amire vártatok a 11-esek műsorán. Nem más, mint a Cések cirkuszát! Ez a srácok, üdvözöljétek őket! Milyen ügyesek! Az a srácok, tapsoljátok meg őket legalább! Nézzétek, hogy nyomják! Azért a kislány se semmi! Tapsoljátok meg őket! Nyomjátok! A balelőrákat, ne kis aranyosak, mondd egy pantomis is akadt köztünk, de aranyosan nyomják a lányok. Így legyen őket is megtapsolni, srácok, nem? Nem szalkoltak rá. Balázs, féljetek tőle! Nézzétek, srácok, ne nézzetek a szemébe azért! Bármikor, bárhol művöl!
egész Európát, Amerikát, Afrikát, csak azért, hogy láthassátok ezt a cirkuszt. Utam tele volt magánnyal, szomorúsággal, nem volt egyszerű. Dacoltam az Alpok hidegével, Szahara könyörtelenségével, az ukrán szervkereskedők egy népesebb csoportjával, ázsiai és libanoni csajokkal. A libanoni csajokkal! Elő sok viszontagság árán mégis összegyűjtöttem őket, kikről úgy gondolom, hogy érdemesek arra, hogy titeket szórakoztassanak. Mint látjátok, van közöttük szép, kicsit csúnya, aranyos, mindenféle. De csak értetek jöttek. Kalandomat a sugárfertőzés területén Csernobil mélyén kezdtem. Torszülöttek után kutatva rá is akadtam az egykori kárfelmérőre. Testét a sugárzás rommá, csúffá tette. Ösztöneid csak egy valaki képes kordában tartani, akinek egykor örök hűséget fogadott. Lássuk, ki is lenne ez a hölgy! Egy igazi Csernobili torszülöttet kap maga mögött! Erémségleg látván megnyugvásomat csak az ópiumbózsító hatásra mutattam. Ezért utamat Törökországba folytattam, Izmir városába. Zsúfolt utcáit járva betértem egy furcsa árushoz, kinek tekintete kómor és pedig a három hölgyek. A három hölgyek! Felkértem át ezt a sötét varázslót és kecses segédeit, hogy csatlakozzanak világjárunknak. Társaságával ismét Európa felé közelítettünk. Úti célunk ezúttal London volt. A hosszú út során látván, hogy ez a muzulmán miket művelt, érkezésünk után lábam egyből egy olyan helyre vitt, ahol a lányok pénzemért argentin tangót kínáltak. Amint beléptünk, meg is pillantottam két szemrevaló szépséget. Nem volt nehéz a kedvükbe járnom. Ám a török ízlése merőben eltért az európai normáktól, tekintetét és mágikus erejét egy szakállas nőről fordította. Ám a szakállas nő mégis nevet mondott. A kudat kibékítettetlen dőt váltott ki a törökből, és elátkozott mindenki, így ezért távoznunk kellett. Azért a két kis cukit magammal hoztam. Semmilyen az Oktoberfestre kellett megfordultam Münchenváros sok részegedő alakjai között a tömegből, egy furcsa fazonra lettem figyelmes, aki a sört fején állva itta, csinos társa pedig szakadéklanul töltötte belé a szászt. Ez a... Szóváltásba kerültem velünk, és egy érdekes történetet meséltek az Amazonas dzsungelébe élő bűvös kígyóról. Éreztem, ez lehet életem nagy lehetősége. Egy bűvös kígyó lehetne az utolsó darab a cirkuszomban. A tengeren túli dzsungel, sűrű növényzete között igen lassan haladtunk, ám végül elértük a kígyó rejtek helyét. Ám egy olyan dolgot figyelmen kívül hagytunk, párzási időszak volt. Igen agresszíven közeledett felé, ám szerencsére a török ismét velünk volt. Szemével a kígyót, kezével a gyíkját bűkölte. Most nagyon csámbulatba ejtett utána sokat tanultam, és láttam olyat is, amit emberi szemnek nem való, de megértem. Végül, így lett az itt cirkuszom. Ők azok, akik különböző kontinensen születtek, különböző országok gyermekei. Eddig céltalanul bolyogtak a világban, nem tudván, hogy mit kezdjenek tehetségükkel. De most, hogy összeálltak egy csapattá, együtt képesek arra, amire egyedül soha, hogy elérjék a céljaikat, nyerni akarunk, akkor hajrá!
pénzeket kellő módon! Gyerünk srácok, üljetek! Nem szabad. Hozzá nekem színes fémet megoldj! Csizma nem tőle! Alig minden! Mi srácnak kész!